Bachtálé, Tavén Dadó Kincsó vagyok, és ezzel a számmal szeretnek kedveskedni Iván feleségének, Ancsinak, és Ancsinak a két lánya, Anikó és Klaudia, és kíván az anyjuknak nagyon sok erőt, boldogságot, hosszú életet, sok születésnapot éljen el, erőben, egészségben, gazdagságban. Tavé Bachtálé. Ám a Jancsi szülinapja van, boldog neki a családja.